Az idegenben elért szenzációs Euroliga győzelem után a bajnokságban is folytatta jó szereplését a DVTK kosárlabda csapata. A piros-fehérek a labdarúgó bajnoki után rögtön csata csapatával mérkőztek a DVTK arénában, és főként a második félidőben mutatott játékukkal teljesen megérdemelten 79-62-re győzték le fővárosi ellenfelüket. A hazai pályán szereplő fehérmezes DVTK meccs szempontból egy rendkívül sűrű időszakban fogadta csata együttesét a bajnokság 11. fordulójában. Emiatt, no meg a vendégek teljesítménye miatt is, 3 pontos lett az első negyed végére a csata előnye, de a nagyszünethez már úgy érkeztek a csapatok, hogy átvette a vezetést és 5 pontos előnyt épített ki a DVTK. A harmadik negyedtől kezdve pedig nagyot fordult a játék menete, és a Diósgyőr valósággal állva hagyta ellenfelét, és állandósulni látszott a 20 pontos hazai előny. A záró negyedben sem változott a mérkőzés menete, és Völgyi Péter vezetőedző pályára küldte csapata fiataljait is, hiszen a folytatásban sem csökken a mérkőzés szám, és nagyon fontos a terhelés elosztása a játékosok között. Összegzésként pedig elmondható, hogy megérdemelt hazai siker lett a bajnoki végén. DVTK Hunterm csata 79-62. Tényleg nehéz sorozatnak a közepén vagyunk itt a karácsonyi 6 mérkőzéses ritmusunkban. Szalamonkába utazunk holnap után. Próbálunk arra is ugyanúgy felkészülni, mint a Girona-i mérkőzésünk is nagyon fontos állomás volt, mert azért megmutatta, hogy hol vannak hibáink ez a mai összecsapás is. Jó játékkal és a mezőny legeredményesebbjeként 21 ponttal segítette csapatát Kis Angelika. Kicsit ritmustalanul kezdtük a mérkőzést, azonban szerintem megtaláltuk a ritmusunkat, és a fél időben már úgy jöttünk ki a harmadik negyedbe, hogy kosára tudtuk váltani hibáinkat, úgyhogy ezt kell folytatnunk. Egy gyorsat pihenünk, aztán megyünk tovább, hiszen egy nagyon fontos mérkőzés vár ránk. A bajnoki sikert követően ugyanis folytatódik az Euroliga, és szerdán már Spanyolországban szerepel a DVTK, majd 18-án vasárnap jön hazai pályán a Sziget-Szent Miklós elleni újabb bajnoki.